Felhasználóváltás bejelentése. A közműátírás. Felhasználóváltás bejelentésére, vagyis közműátírásra akkor van szükség, amikor az ingatlan tulajdonosa vagy a szerződő személye megváltozik, például adásvétel, öröklés, ajándékozás vagy éppen bérleti jogviszony létesítése esetén. Ehhez be kell lépnie a szolgáltatásba. Kattintson a belépés gombra, és a központi azonosítási ügynök valamely azonosítási szolgáltatásával, például ügyfélkapus bejelentkezéssel lépjen be az oldalra. Fontos, hogy ez a szolgáltatás regisztrációhoz kötött. Ha korábban már elvégezte a regisztrációt, kattintson az ügyindítás gombra, és a két fő ügytípus közül válassza ki a felhasználóváltást. Itt további választási lehetőségek állnak ön előtt, attól függően, hogy új szerződőként, régi szerződőként, vagy mindkettőtől eltérő meghatalmazottként kíván ügyet intézni. A következőkben az új szerződőként eljárva végezzük el az átírást. Először a legördülő menüből válassza ki, milyen jogcím alapján történt meg a felhasználóváltás. Ezt követően kiválaszthatja, hogy mely szolgáltatóknál kívánja a szolgáltatást igénybe venni. Fontos, hogy csak a már előre a profilban rögzített szolgáltatókat lehet a listából kiválasztani. A regisztráció során megadott adatok alapján az ügy indításához a rendszer generál egy űrlapot, amelynek automatikusan kitölthető mezői előre kitöltésre kerülnek. Az előtöltött mezők felülírhatók, kivéve azok, amelyek közhiteles nyilvántartásból származnak. Az előtöltött kapcsolattartási adatokat az ügyfél szabadon felülírhatja. Ezt követően ki kell töltenie az új tulajdonos személyes adatait és kapcsolattartási adatait. Ha ezzel végzett, be tudja állítani az átadás-átvétel időpontját, majd nyilatkoznia kell arról, hogy a felhasználóváltás bejelentéshez szükséges jogcímmel rendelkezik. Tovább haladva az űrlapban a szolgáltatókra vonatkozó adatokat szükséges kitölteni. Ezek ágazatspecifikus blokkok, tehát lehet eltérés azt illetően, hogy milyen adatokat kell kitölteni. Itt arra kell ügyelni, hogy a csillagozott mezőket kötelezően ki kell töltenie. Ha ön ugyan az új felhasználó, de más lesz a számlafizető, ezt bejelölheti az űrlapon. Ez esetben a számlafizető adatait is ki kell töltenie a felületen. Új szerződőként szükséges elfogadnia az egyetemes szolgáltatási szerződést is. Lehetősége van az átadás-átvételkor fennálló mérőóraállásokat is rögzíteni. Az űrlap alján tudjuk feltölteni a mellékleteket. Amelyek mellett csillag van, azok feltöltése kötelező. A mellékletekhez sablonokat is készített az e-bejelentő, amelyet innen, illetve a tudásbázisból is le lehet tölteni. A mellékleteket PDF, JPG vagy PNG formátumban tudja feltölteni, és mindegyik melléklet típushoz egy dokumentumot tud felcsatolni. Amennyiben elektronikusan nem hitelesített fájlt tölt fel, lehetősége lesz azt a kitöltés folyamatába integrált, a közigazgatási ügyintézésben már ismert, úgynevezett azonosításra visszavezetett dokumentumhitelesítés, röviden AVDH szolgáltatás segítségével hitelesíteni. Fontos információ, hogy megkezdett ügyében a kitöltött adatokat a rendszer folyamatosan elmenti. Így, ha megszakítja az ügyintézést, űrlapja piszkozatként elérhető marad az ön számára, és 15 munkanapon belül bármikor befejezheti. A tovább gombra kattintva egy összegző felületre jutunk, ahol át tudjuk tekinteni az eddig felvitt adatokat. Ha módosítani szeretnénk, a lap alján lévő vissza gombbal visszaléphetünk. Ha az adatokat helytállónak ítéljük, a küldés gombbal elindíthatjuk a szolgáltató felé az ügyet. Az űrlapon rögzített adatok alapján egy PDF fájl generálódik, amely letölthető. Az e-bejelentő egy csomagfájlban összeállítja a küldendő dokumentumokat a megjelölt szolgáltatók számára releváns adattartalommal, majd továbbítja számukra. Amennyiben segítségre van szüksége bármely e-bejelentőn indítható ügytípus kapcsán, a kormányzati ügyfélvonal nyújt segítséget a probléma megoldásában az év minden napján, 0-24 órában. ebejelentő.gov.hu. Készült Magyarország kormánya megbízásából, az Európai Unió támogatásával.